wanna take a sleigh ride. The ride's on me. Here comes Susie Snowflake. Look at her tumbling down. Bringing joy to every girl and boy. Susie's come to town. Így, ti nem féltek tőlem, ugye? Egyáltalán, nagyon jó.
Szervusztok, gyerekek! Szervusztok! Na! Szia! De nevedet mondtam már? Jó! Jó, figyelj! Úgy hallottam, hogy ti jó barátok vagytok, ugye? Igen! Sokat játszotok együtt. Igen! És mivel szerettek játszani, autózni, legózni... Én meg szaborultam egyszer vele meg a csaga. Autóval borultáltak? Itt beütette aztán ki. Ja, Istenem. Meg három kocsi volt én is. Nekem meg itt beütette. Igen, és verekedni szoktatok ezek szerint? Igen. Mert én úgy tudom, hogy előfordul ez néha. Néha előfordul, igen. De... Ez nő, meg varták is. Igen. Na. De színezni, rajzolni, kirakózni... Na. De úgy tudom, hogy színezni, kirakózni meg nem nagyon szerettek. Nem. Miért nem? Nem verekedni nem lehet, kirakózni nem lehet? Hát én meg nem tudom, hogy hogyan kell kirakózni. Meg én sem, nem tudom. Én adok nektek ajándékot, meg csomagot akkor, ha megígéritek. Megígérem én. Mit ígérsz meg? Hogy rajzolni fogsz? Meg legózni? Jó. Tehát rajzoljatok egy kicsit többet, és akkor jól viselkedjetek, ne verekedjetek. Jó, tessék, így adom sorba. Tessék. Egy ilyenkor mindig azt kell mondani, hogy köszönöm. Tessék. Jó? Jó? Csizmadia Nóra, Csizmadia Viola, Pálinkás Gréta, Orsós Vanessa, Varga Kinga. Na gyertek. Kinga, Kingát nem látom tényleg. Na, következő, tehát ti se féltek tőlem, ugye? Egyáltalán nem. Jó van akkor. Úgy tudom, hogy ti nagyon szerettek babázni, főzőskézni. Igen. És még az óvó nénének is szoktatok kávét főzni, igaz ez? Megdicsérlek titeket érte, nagyon ügyesek vagytok. Énekelni és rajzolni szerettek. Nagyon sokat mosolyogtok, ugye? Tényleg szeretek nevetni és mosolyogni? Igen. Nagyon jó. Megdicsérlek, Benedek, örülök neki, akkor adom a csomagot, jó? Köszönöm. Jó, hát Dominik, Hani Kristóf, Sejer Balázs, Becker Olan, Lovas Norbert. Úgy tudom, hogy ti nagyon szeretek túzdázni, és nem félek a télapótól, egyáltalán nem, azért rám. Senki nem fél a télapótól, mert aki szeret túzdázni, ha nem fél a télapót, bátor gyerek, igaz? Nagyon jó. És úgy tudom, hogy autózni szeretek, meg kockákat építeni. Mit szeretnétek építeni? Házakat vagy valami van? Várakat? Várakat? Jó. És vajon ki szokott összefakulni, amit ti szétrakottok? De nem az óvónéni, te bízzátok ezt a dolgot. Jó van. Mert azért hát, ha kéne segíteni. Én szánkóval érkeztem. Hát olyasmivel, de most mivel nincs jó, inkább ilyen kereket szánkóval jöttem. Kereket szánkóval. Jó, várjuk a havat, szeretitek a telet? Meg a havat? Igen! Jó. Tehát akkor nektek mondom, hogy segítsetek az óvónének pakolni. A szétkapkózat rakodjatok össze, jó? Megígéritek? Jó. És akkor jövőre is eljövök, és akkor jövőre is azok nektek csomagot. Ugye? Kinek adja neked? Tényleg, hogy nekem megígérem, hogy jövőre kapcsol. Jó? Tessék, ügyes van. Te van. Na várjál, hogy... Én még Csiki Réka,
Szejben, Lídia, Kovács, Noémi, Kovács, Csillas. Milyen lépjük oda? Adta mindenségot. Szeretek jól mázni? Nagyon szeretek jól mázni? Kígyókat, meg állatokat szoktad a kérni? És énekelni szeretek? Rajzolni? Igen! De ügyes vagy! Nagyon bátor kislányok vagy, hogy látom. Jó? Tessék! Na. Nagy Zsombor, Vörös Alek, Kucsek Lajos. Zsombi. Na. Te szerintem ülj ide a helyedre, jó? Oda adom neked. Ne féljék, ne féljék. Nekem még ilyen vagy. Te is félsz? Nem félsz, ugye tőle? Tessék, ilyen gyerek vagy. Jó van. De ti nem légy oda járnak. Ne remegjél a fehet! Ne remegjél a fehet! De ez a tényleg volna felszegyen! Ez a sok papír! Na hát akkor! Mit szoktatok játszani itt az óvodába? Mit szoktál játszani? Te is azt szoktad játszani? Na hadd adjam ma, de majdnem elfelejtem! Jó? Érezzétek jól magatokat az óvodába! És fogadj! Most nincsen. Jó van, most már menjetek helyre, de ne féljél tőle. Ne féljél tőle, jó? Még Danikának hoztam egy csomagot. Ide mentél te jönni? Jaj, de ügyes vagy. Tessék. Aztán. Kizmaria Dorkának is hoztam. Így, vagytok, legyetek jók jövőre, és akkor újra eljövök. Jó hozzátok! Yeah.
ugye ti nem féltek a délapótól. A délapó azért jön minden évben hozzátok, meg otthon is, meg itt az óvodába is, hogy ajándékot hozzon nektek, főleg annak az ugye többet, akinek jó volt a magaviselete, jó viselkedett. Aki rosszabb volt, annak virgácsot is szoktunk vinni, de ugye itt nem kell senkinek virgácsot adnom. Jó, annak örülök. Na hát akkor, mivel nagyon sok gyerekhez el kell még mennem gyorsan, akkor mondanám, hogy a György, Edina, a Németh, Rebeka, Nagy Hanna és a Varga Fanni, mit tudok róluk és hogy viselkedtek? Hát azt látom, hogy ti nagyon ügyes, aranyos kislányok vagytok. Szépen rajzoltok, játszotok, így van-e? Igen. És nagyon szépen énekeltek, az előbb is figyeltem, hogy nagyon szépen énekeltek. És nagyon ügyes laposok is vagytok, azt is hallottam rólatok. Igaz? Igen. Jó. És azt is hallottam, hogy mindig segítetek összerakodni, úgyhogy én ezért nagyon megdicsérlek benneteket. Jó? Ezért fogadjátok ezeket a csomagokat. Szívesen. Meg kell köszönni, így van, tessék. Tessék. Birbam Dávid, Lovas István, Pálinkás István, Sobonyi Balnus. Hát igazi építőmesterek vagytok ti, ugye, gyerekek? Gyönyörű házakat, járműveket építettetek a legóból. Bár néha összevesztek az alkatrészeken, hát pedig azon nem érdemes, ugye? Örülök, hogy egyre többet rajzoltok, színeztek és segítetek a rendrakásban. Úgyhogy nagyon megdicsérlek benneteket, hogy legyetek jó gyerekek tovább. Tessék! Szívesen! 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 Danó Izabella, Kondor Marianna, Kovács Cicike, Sipos Nóra. Megint négy ilyen szép kislány van itt előttem. Okosak, ügyesek és aranyosak vagytok, így hallottam. Meg úgyis látom majd ezek, hogy nagyon... És nem is kérdezek a délapótól, ugye? Jó, van, nem szabad. Izabella, te gyönyörűen énekelsz, Marian, te nagyon szépen rajzolsz. Krisztike, te már nagyon szépen mondasz verset. Lórika, te mindig segítesz rakodni. Így van-e? Nagyon jó. Nagyon megdicsérlek benneteket. Békeki Kristóf, Békeki Kristóf, Kovács Imike, Szolt Krisztián, Kovács Robert. Azért annak örülök, hogy itt csupa jó gyerekkel találkozom, mert úgy tudom, hogy ti is nagyon jó gyerekek vagytok. Kristóf, neked gondolkodtam, hogy hozok papírzsebkendőt, mert szomorúan látom, hogy sokszor sírt reggel, és alvás alatt. Ugye többet nem sírt? Nem. Jó van, akkor nem is szabad. Imike, örülök, hogy az óvodában már nem sokat verekszel. Szoktál verekedni? Igen. Jó, hát az Imikétől kérdeztem. De a kis testvérre se szok szabadán bántani, ugye nem lököd fel többet. Krisztián, nagyon örülök, hogy már alig duzzog, nem kell olyan nagy fiúnak mindenért morogni. Robika, örülök, hogy sok szép verset tudsz, és ugye te se verekszel többet a testvéreitel. Titeket is megdicsérlek. Tessék. Szívesen. Tessék. Hege Kristóf, Varga Barnus, Varga Krisztián, Varga Veronika. Ti is nagyon aranyos és jó gyerekek vagytok. Ugye nem féltek tőlem is? Nem, hát nem kell gyávának lenni. Kristóf és a Veronika, ti nagyon szépen rajzoltok, Barnus és Krisztián. Hol? Valaki hiányzik a sorból. De az előbb kijött. Hát, összekeverem itt a sok gyerek, összekevernek rajta. Próbáljátok meg ügyesen rakodni, és kicsit gyorsabban teríteni.
És hogy megkérlek benneteket, először ennek a kisfájnak adnám oda, jó? Tessék! Szívesen! Tessék! Tessék! Kok Ernestina György Panni Pongrád Zsolt. Pongrád Zsolt, téged is a kérdés. Pannika beteg. Pannika beteg. Ti is nagyon jó gyerekek vagytok, ugye? Sokat játszatok. Úgyhogy megdicsérlek benneteket. Pannika, nagyon ügyesen szerint. Az nincs itt a Panni. Jó, hát akkor a Pannikában elfigyük neki ezt a csomagot, mire tesszük. Úgyhogy... Zsoltika meg szépen rajzol. Úgyhogy ön rannám ezeket a köszönetek eveljük, tessék. Tessék. Banai Latika, Torma Claudia, Kolompár Dániel. Igen, gyerekek vagytok, Latika, örülök, hogy egyre szedben rajzolt színezel, csak itt tovább. Claudia, nagyon szépen építesz a szőnyegen, mit szoktál építeni? Várakat. De próbálj meg kevesebbet árulkodni, mert az nem szép dolog. Jó? És a kislányok nem is szabad verekedni, tudod? Danika, neked is hoztam csomagot, meg is élek benneteket, jó? Tessék! Köszönöm! Tessék, vigyázz, el ne esik! Tessék! Köszönöm! Tessék! Varga Milánkának is hoztam csomagot, itt van, de rendben van! Jó, van! Nem kell közelebb jönni, mert látom, hogy fél. Tessék! Várjál, nézed az anyához? Nem, ott van, úgy néz. Szívesen, nagyon ügyesség, itt van a csomag. Szívesen. Várj, vidd oda ki. A kis testvérednek is figyel oda, jó? Tessék. Jó, hát gyerekek, akkor elköszönök tőletek majd, jó? Énekelhet nekem? Igen, énekelhet a félapónak, ha a Thank you.
apókát. Fél apókát szeretettel várunk, örülünk, hogy újra itt vagy, a Tomi van nálunk. Megköszönjük, amit hoztál, segítsesszük mindent, és a tudnál jövőt érünk, mert itt várunk téged. Így van. Te nagyon bátor vagy. Mindenki ilyen bátor, ugye? Trida Lilla, Pálinkás Dániel, Riola Bálint, Nagy Domina és Hege Péter. Sok szép ügyes kis gyerek van. Mellettem látom, mit ki nagyon szépen tudtok rajzolni, ugye? Igen. Neked csinálom. Ó, ez nagyon szép. Hát én kaptam is már tőletek ilyen rajzokat, egy-két képet, az óvónéni elküldött már nekem. Rólam kéne álltam rajzot? Nagyon jó. Köszönöm szépen, el fogom rakni. És megdísérlek benneteket azért a sok szép rajzért. Éppen ezért adnám is mindjárt nektek az ajándékot, jó? Tessék, mindig meg kell köszönni a valamit. Én apótól is, meg mindenkitől szívesen. Akinek adom, az helyre is mehet, jó? Tessék. Jaj, köszönöm szépen. Ez egy olyan jó csengő, hogyha meglátom, akkor nem hallom a csengőt, hogy jövök, és óvatosan be tudok menni mindenkinek a lakásába. Köszönöm szépen. A következő csoport Orbán Mátyás, Nagy Rajmund, Kovács Tibor, Jakab Konrád, Bognár Márton. Na gyertek! Ti szerettek legózni, ugye? Igen. Neked is van olyan csapja, mint neked. Ilyen csapit van neked is? Tényleg, gyere csak közelebb, te vagy a Marci. Nekem azért nagyon folyton van a sapkámon. Mert én már öregebb vagyok, azért van ám nekem nagyobb volt a sapkámon. Majd ahogy nősz, majd neked is nagyobb volt lesz a sapkád végén, meg nagyobb sapkád lesz. Nagyon jó ez a sapka. Na, szóval, mikor egyszer erre jártam, benéztem az ablakon, láttam, hogy milyen szépen lehúztam. És milyen szép helikoptereket, meg nagyszerű autókat tudtok építeni. És csak így tovább, gyerekek. Tessék! Kok Felícia, Horváth Emese, Reszka Vanessa. Vigyázz kislányok vagytok. Csak egy kicsit legyetek bátrabbak. És hallom, hogy nem szeretek jelenkezni foglalkozásokon. Így van ez? Van ez, hogy te se szeret jelenkezni? Nem. Hát pedig próbálj meg többet jelenkezni, mert okos kislány, hogy biztos látom meg a tessék. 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 Kis Erika, Nagy Beatrix, Nagy Berta. Hát ti is nagyon ügyesek vagytok, azt hallottam. És állítólag a memória játékban nagyon jó vagytok. Igaz? És még hátról is felismerjétek alapokat. Gyere csak ide. Gyere, hadd adjak neked egy csomagot, jó? Tessék. Jaj, újni. Azt a mindenit. És azt hallottam, hogy sokszor még az óvodén is együttek ilyen játékokkal. Mi van? Nagyon ügyes. Iskolában is biztos, hogy ügyesek lesznek akkor majd. És egy tessék. Jaj, de nagyon rendes vagy. És még a nevet is ráírtad, látom, igen. Nagyon köszönöm szépen, és
ezeket a házakat, hát csak úgy magasról rajzoltad? Ó, néni mondta, hogy mit kell rajzolni, nem mondta? Nem. Hát nagyon ügyes vagy, köszönöm. Jó, adom is mindjárt a magot, tessék. Neked is. Szívesen. Rábai Renáta, Szalai Zsófia, Nagy Krisztina és Kusita Bence. Ki szerettek táncolni, azt hallottam. Igen. Meg egyszer, mikor erre jártam, benéztem, akkor is láttam, hogy nagyon táncoltok. Igen. És a Bence, te szoktál a busztal utazni? Igen. Jó van. Ismerem ám a papád, annak is sok virgások hiszem annak idején. Köszönöm. Tessék. Nagy Réka. Nyári Johanna, Csiki Angéla, Rász Milán. Már úgy tudom, hogy ti is szerettek táncolni, ezt most már elveszem tőled. És most, mivel ti vagytok az utolsó csoport, tudnátok nekem valamilyen szép dalt énekelni, mert úgy tudom, hogy nagyon szépen énekel. Na de hát nem baj ám, hogyha nem akartok énekelni, nem erőt tartok. Úgy gondoltam, mivel hallottam, hogy szépen énekeltek. Tessék. Tessék. És te vagy a? Szója. És az előbb én nem jöttél ki, mikor szóltam. Amikor a legjobb. Nem baj. Nem fél a télapótól. Na, akkor fogjunk kezdet, jó? Jó, és légy jó, és légy tovább légy. Nagy Alexandra! Itt van a teremben, ugye Nagy Alexandra? Igen. Tessék! Jó, szívesen. Jó. Ez az óvónén itt neki szoktam csomagot. Virgásot nem tettem abba is, mert úgy hallottam, hogy erre semmi szükség. Úgyhogy ezt majd a félreteszem, és az óvónéniket elfogyasztam. Jó, köszönjük félretem, hogy nekünk is hoztál. Még véletet szeretnék. Még szeretnék a félretet.
olyan messzire jöttem, hogy... Adja ide Mikulás bácsi ezt a botot. Jaj, köszönöm szépen. Néztelek ám titeket itt egy-két nap, ide surrantam az ablak alá, és megnéztem, hogy milyen ügyesek vagytok. De sajnos láttam olyan gyereket is, aki nagyon rossz volt. Ilyen például a Tóth Zsolt. Mit csináltál Zsoltikám? Hát mi meggondoljuk, hogy kapsz egy cukrot. Hát igen, és sokat is beszéltek. Igaz ez? Igen. És hogy viselkedtek az órásokat, tanultok? Igen. Van-e, akit meg lehet dicsérni? Hallottam én a Kovács Karolinahoz nagyon ügyes kislány, ugye? Most így van? Jól van. Krampuszaim majd kioszták nektek, mindenki kap két szaloncukrot azért, mert ilyen ügyesen tanultatok idáig. De aki nem veszi, azért visszajövünk. És elvészünk. Tessék, Mikulás bácsi. Köszönöm. Különleg, de nem hallok semmi. Megnémultatok. Ja, még szeretnék, ha egy éleket is hallani. Teljesen megnémultatok. Teljesen. Akkor, amit megbeszéltünk, kezdhetünk. Jó, de most jó. Ahogy megbeszéltünk, jó? Rajta. Tilapodj van. Rajta. Télapó itt van, ó, a suvája, sét a cipője, leng a szakálla, zsár, zsár, teli zsár, piros a maharanyák, két szarvas húzta, szár repítette, gömbölyű zsákját, száz fele vitte, zsár, zsár, teli zsár, piros a maharanyák. Hát ez nagyon szép volt. Nagyon megkérlek. És köszönjük a látogatást hozzám utoljára, hogy hozzájuk utoljára látogatott a Télapó itt az iskolában. Azért is vannak ennyire meglepődve, vagy én nem is tudom, hogy miért. Azt hitték, hogy ide nem jön a Télapó, mert annyi gond meg probléma volt, és szerintem meglepődtek. Nem baj, én tudom, hogy most már megpróbáltok a gondokon javítani, és megpróbáltok ügyeskedni, ugye? Igen. Jól van. Visszajövünk el, aki itt nem volt jó. Jöjjön tényleg. Megérdemlik, hogy kapjanak valamit a Télapótól? De.
De azért megérdemlik, igen. Jól van, akkor a krampuszaim elkezdik kiosztani nektek a szalonokat. Jó lesz? Köszönjük szépen! Fogadjatok szót a tanárnéniknek, hogy jól tanuljatok, aztán sok jó jegyet, piros pontot kapjatok. Már van nagyon sok piros pontunk, igaz? Varga Gyulának, Lovát Nándornak, Magyarorsi Reginának pedig üzenem, hogy próbáljanak jobbak lenni. És figyeljenek a tanítónénire tőle. Meg még az István is, igaz? A Leszkowski István, neki is többet kell figyelni. Akkor őjét oda figyeljem. Na megkérdezem, jövőre sem a tanárnénit, hogy ki volt jó. De én megkísérlek át titeket, Szabinát, Nórát, Nikolettet, Katalinát, Viktoriát, mert láttam, amikor elmentem őt az ablak alatt, hogy őt jelentkeznek, nagyon ügyesek. Így van, van köztük nagyon sok ügyes kisgyerek, aki nagyon szépen dolgozik, akiket valóban meg kell dicsérni. És vártátok a Mikulás? Igen! Igen, már nagyon-nagyon vártuk. És ezt mindezt rólam csináltátok. Jaj, de ügyesek vagytok. Mutassátok föl a télapónak, hogy mit készítettünk, ilyen télapókat. Nagyon ügyesek. Még van, aki még nem tudta befejezni. Miért nem csináltatok? Na, sokkal jobb lett volna. A télapónak jobban örülünk. Nagyon szépek lettek, nagyon ügyesek. Jó, tegyétek le, ez lesz. Ilyen ügyesek vagytok, jövőre is eljövök hozzátok, de aztán nem ügyeskedni, és a rosszaknak próbáljanak meg javítani magatartásukat, jó? Megígérjük a télapónak? Igen! Igen, legalábbis azt, hogy igyekezni fogunk. Jó. Ha majd üzenik a Jézuskának, hogy ő is hozzon sok jó ajándékot nektek, jó? Ő is a barátunk. Jól van, akkor én most megyek tovább, mert még olyan sok gyerek van, akinek innen kell szavazkodni a játékot, hogy nem érek oda. Álljunk fel, azt köszönjük! Jó, tegyetek, gyerek! Köszönjük szépen!
köszönjük szépen, Szolgáltásra! Tehetem nekem valamit? Igen. De üljetek le nyugodtan, aztán üljenek alá. Jó? Köszönjük, Balázs bácsi, még zenénk is van. Soha ne legyen rátok panasza. Jó. Tanárnénének is adunk készültünk. De azért mindenkit megdicsérek, mert látom, hogy készültetek és szerettek is engem. Köszönöm szépen nektek a dal, nagyon ügyesek. De most muszáj tovább mennem, mert különben nem érek oda a többi gyerekhez, és nem tudok nekik is ajándékot osztani. Jöjjön, Nikolás bácsi! Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, Nikolás bácsi! Szerintem!